Dicsőség Istennek, és nagy szeretettel köszöntelek titeket. Valóban nagyon vártam már, hogy elmondhassam azt, amit Isten erre a mai reggelre üzent mindannyiunknak. Azért vártam, mert Istennek ma reggelre is egy fantasztikus üzenete van. Azért vártam, mert amikor Isten föltüzel, akkor abban a pillanatban, bár még nem áll össze teljesen vázlatszerűen az ige hirdetés, de kész lettem volna ideálni és elmondani. Ez olyan órában volt, amikor 110%-ban ti aludtatok. De Isten föl tud bennünket tüzelni, és ahogy imádkoztunk a gyógyításáért, így imádkozom, és fogunk imádkozni azért, hogy erősítsen bennünket. Azért vagyunk itt ma reggel, mert szeretjük őt, ez nem kérdés. Azért vagyunk itt ma reggel, mert ki akarjuk fejezni a hálánkat, ez sem kérdés. És azért vagyunk itt, hogy megerősödjünk. Legyen nyitott arra, hogy megerősödjél ezen a mai reggelen a szolgálatodban, a családban, imakörben, gyülekezetben. Legyen kész arra, hogy nyitottan elvedd Istentől mindazt, amit neked készített el. A mai délelőttnek a címe, az igényhirdetésnek a címe: tanulj meg végre másképp gondolkodni magadról. El fogom még mondani ezt a mondatot. Tanulj meg végre másként gondolkodni magadról, mint ahogy eddig tettek. Rögtön hozzáteszem, ne gondolj magadról rosszabbat. Tehát előrefele vezet bennünket Istenünk, tehát így tekintsünk magunkra, majd Isten igéjén keresztül. Elmondtam már korábban, de a szemléltetés kedvéért elmondom, hogy nem vagyok egy tévésztár, ezt tudjátok. Nagyon régen egyszer szerepeltem a tévében, illetve szerepeltem volna, mert olyan jól sikerült a szereplésem, hogy kivágták, tehát ott voltam a felvételen, de aztán nem kerültem adásba. Megértitek majd, hogy miért mondom ezt el. Sok-sok évvel ezelőtt még emlékeztek a Kölyökidő című műsorra, meghívták egyszer a Zöld Szív, ilyen természetjáró, meg természetbarát csapatot is, aminek én is a tagja voltam, hogy beszélgessünk a kölyökidősökkel egy műsor keretében, természetvédelemről, meg ilyenekről. És a szájba adtak mondatokat, megmondták, hogy az erdőben halkan közlekedünk, hogy ne zavarjuk az állatokat. Megmondták, hogy nem szemetelünk, mert nem arra való az erdő. Elmondták, hogy nem járunk rikítószínű ruhákban az erdőnkben, meg mondtak egy pár ilyen dolgot. Na most, aki engem ismert egy 25 évvel ezelőtt, azt tudja, hogy én egy igen visszahúzódó gyermek voltam. Hónom alatt volt a fekete bibliám, azzal jártam, keltem a gyülekezetben, és hát hasonló volt az attitűdöm ebben a tévéfelvételben is. Elmentem erre a tévéfelvételre egy rikítószínű jackiben, és üldögéltem, hogy majd amikor rám kerül a szó, akkor elmondom. És sikerült addig várnom, amíg elsütöttek a hangoskodástól kezdve mindent, tehát nekem maradt egy mondat, hogy rikítószínű ruhában ne közlekedjünk az erdőben. Annyira hitelesen sikerült, hogy ez természetesen nem jelent meg a médiában. Testvérek, miért mondom el ezt? Azért, mert Isten elindított engem valamikor az ő útján. És még nem tudtam beszélni, még most is van hova fejlődnöm, szó se róla. Még nem mertem megszólalni, vagy ha megszólaltam, akkor is butaságokat beszéltem. Ebből is változok. De Isten elhozta azt a pillanatot, amikor azt mondta, hogy igen, a szolgám vagy, szólalj meg, megtanítod másként nézni magamra, és tudom, hogy ez még közel nem a vége annak, sőt, nagyon-nagyon az ereje annak, amit Isten adott. Nem valószínű, hogy az Amerikai Egyesült Államok elnöke leszek valaha, de nem baj. Amire Isten elhívott az, hogy tanuljak meg magamra másként tekinteni, úgy, ahogy ő néz engem. És tudjátok, mindez csak kegyelemből van. A kegyelem mindenre elég, bőségesen elég. Ezt kell megértenünk, hogyha bátorodni akarunk, hogyha erősödni akarunk. Ezért vagyunk itt ma reggel, hogy megértsük, a kegyelem mindenre elég, és hogy megértsük, hogy erősödnünk kell. Tanulj meg végre másként gondolkodni magadról. Föl fogok olvasni egy olyan igeszakaszt, amit nagyon jól ismertek, és ne álljatok föl, mert hosszú lesz. De hiszem, hogyha végig megyünk néhány igeversen majd, és meghallgatjátok azt tényleg nyitott szívvel és füllel, amit Isten nekem tanított meg néhány héttel ezelőtt, és pont ott, aki ma reggelre, akkor másként fogtok hazamenni, erősebben, mint ahogy idejöttetek, és másként fogunk magunkra nézni. Máté evangélium a 20. rész, első verstől fogom olvasni Isten igéjét a szőlőmunkásokról. Máté evangélium a 20. rész, első versétől olvasom az igét. Hasonló a mennyek országa a gazdához, aki korán reggel kiment, hogy munkásokat fogadjon a szőlőjébe. Miután megegyezett a munkásokkal napi 1 dénárban, elküldte őket a szőlőjébe. Amikor kiment 9 óra tájban, látta, hogy mások is állnak a piacon tétlenül, és ezt mondta nekik: menjetek ti is a szőlőbe, és ami jogos, megadom nektek. Azok pedig elmentek, ismét kiment 12 óra körül, és délután 3 óra tájban, és ugyanígy tett.
Amikor pedig késő délután 5 óra tájban is kiment, még mindig talált ott áldogálókat, és megkérdezte tőlük, miért álltok itt egész nap tétlenül? Azok pedig így válaszoltak, mert senki sem fogadott meg bennünket. Erre ezt mondta nekik, menjetek ti is a szőlőbe. Miután pedig beesteledett, ezt mondta a szőlő gazdája a vincellérjének. Hívd elő a munkásokat, és fizesd ki a bért, az utolsókon kezdve az elsőkig. Ekkor jöttek azok, akik 5 óra tájban álltak munkába, és kaptak egy-egy dénárt. Amikor azután az elsők jöttek, azt gondolták, hogy többet kapnak, de ők is csak egy-egy dénárt kaptak. Amikor átvették, zúgolódni kezdtek a gazda ellen, és ezt mondták. Ezek az utolsók 1 órát dolgoztak, és egyenlővé tettek őket velünk, akik az egész nap terhét hordoztuk, és szenvedtünk a hőségtől. Ő pedig így felelt egyiküknek. Barátom, nem bánok veled igazságtalanul. Nem egy dénárban egyeztél meg velem? Vedd, ami a tiéd, és menj el. Én pedig az utolsónak is annyit akarok adni, mint neked. Hát nem szabad-e nekem azt tennem a javaimmal, amit akarok? Vagy a te szemed azért gonosz, mert én jó vagyok? Így lesznek az utolsókból elsők, és az elsőkből utolsók. Eddig Isten igéje, és meglátjátok, hogy mennyi minden van benne ebben a rövid szakaszban. Van, aki esetleg most hátradől, és azt mondja, hogy jaj, ne. Annyi igehirdetést hallottam már erről, na hadd ne hallgassam meg még egyszer azt, hogy ez miről szól. Képzeljétek el, hogy vannak olyan részek a Bibliában, és ezt tudjátok ti is, amit egész egyszerűen nem értünk. És vannak ilyen részek nekem, és az ember nem nagyon veszi elő ezeket, ha csak nem muszáj. Mert pedig, hogyha Isten azt mondja, hogy vedd elő, akkor vedd elő, és akkor a muszáj van itt. Lehet, hogy azt mondod, hogy én valami újat akarok hallani Istentől. Én is kellőképpen meglepődtem, amikor Isten azt mutatta, hogy ez lesz a mai alaptéma. Ismerjük a történetet, és megvan róla a véleményünk. Hallottam én is erről már tanítást, és meg is van a véleményem, valóban ugye emberként, hogy mi az, hogy 1 órát dolgozik, és ugyanannyit kap, aki egész nap ténykedik. Tehát úgy nem értjük, elfogadjuk persze, Isten kegyelme mindenre, elegendő és mindenkire, de azért az igazságérzetünket egy picikét piszkálja. Legyünk őszinték, nem tudjuk bevenni, hogy én már 5, 10, 20, 30, 40, 50 éve szolgálok az Úrnak, és akkor a másik meg csak mondjuk 1 órája, és tényleg ugyanabban az elbánásban részesül. És tudjátok, amikor ezek a gondolatok felmerültek bennem is hetekkel ezelőtt, amikor ez az ige megszólalt, akkor azt mondtam Istennek, hogy kíváncsian vártam, hogy mit fogsz ebből kihozni, mert feltételezem nem azt szeretnéd, hogy újra elmondjam, hogy aki az utolsó pillanatban csúszik a mennyek országába, az is megkapja a kegyelmet meg, aki egész életét a te szolgálatodban töltött el, és vártam, hogy Isten mit fog ebből kihozni. És kihozott belőle nagyon érdekes aspektusokat ebből a részből. És akkor azt tettem magamon észre, hogy a gondolatok úgy jöttek, írogattam, és amikor elkezdtem ezeket tényleg rendbe szedni, akkor annyira Isten megragadott, hogy még csak a bevezetésnél, meg az összegzésnél tartottam, még közel nem voltam ahhoz, hogy az igéről is elkezdjek foglalkozni, hogy az igéről is elkezdjek, mert Isten igéje ilyen gazdag. Isten igéje egy 100-szor elolvasott részből is ki tud neked emelni valamit, ami üzenet. Ezért vagyunk itt ma reggel, hogy ezt az üzenetet átvegyük. Ha ismered ezt az igét, akkor nem ismered. Ha én azt mondom, hogy ismerem ezt az igeszakaszt, és tudom, hogy miről szól, akkor ez nem igaz, mert sokkal több van abban, mint amit én idáig erről feltételezni mertem. 3 emberrel találkozunk, 3 szereplő van ebben a szakaszban. Vannak a szőlőmunkások, van a vincellér, és van a gazda. És valahol mi ott vagyunk közöttük. Az a kérdés, hogy most hova teszed magadat. És azt szeretném, hogyha megtalálnád, hogy valóban mi a feladatod neked itt. Mi a feladatod a családodban. Mire vagy elhívva az élet minden napján. Tanuljunk meg másképp gondolkodni magunkról. Hajlamosak vagyunk jó keresztényként úgy gondolni magunkra, hogy mi vagyunk a szőlőmunkások. És bizony mi az Úr szőlőjének munkásai vagyunk X éve. És dolgozom az Úr szőlőjében, mert erre hívott el. Nagyon jó munkás vagyok, kitartó vagyok, izzadok, küszködök, de a szőlő munkás én vagyok. És persze, a szőlőmunkások nélkül nyilván nem lenne hús, bor, nem lenne semmi, ami a szőlőből kijön, és ami a szőlőnek az igazi értékét adja, tehát fontos a feladatunk. De én úgy gondolom, hogy sokkal több van ebben a történetben, mint hogy mi szőlőmunkások vagyunk. Azért ezt érdekes megnézni, mert kétségtelen, hogy valahol a Krisztussal való találkozásunk itt kezdődik, hogy megjelenünk a piacon.
hogy valaki foglalkozzon velünk. Ez kétségtelen, ezzel nincs vita. Érdemes megnézni ezeket a munkásokat, és ami ránk vonatkozik, azt úgy megemészteni és esetleg változtatni rajta. Vannak olyan munkások, akik dolgozni akarnak valóban, ők már korán kimennek a piacra. Vannak olyanok, akik még órák múlva is csak ott áldogálnak. Mivel világosan látszik, hogy a gazda az összes tétlenül áldogáló munkást elvitte a szőlőjébe reggeltől estig, ezért én úgy gondolom, hogy akik adott esetben 9-kor vagy délben kerültek elő, ők azért nem átsingóztak ott reggel 6-kor. Tehát, hogy azt mondjuk, hogy korán jövünk a gyülekezetbe. 9-re jövök, még az is nagyon korán van. Tudjátok, milyen csodát adott ma reggel Isten nekünk? Kint az ima alkalmon 9 órakor majdnem nem volt elég a szék. Azon meg a testvéreknek, akik idősek és fiatalok bejöttek, hogy fölkészüljünk, ez Isten tiszteletre, lélekben, szellemben. De teljesen mindegy, hogy mikor kelsz, mikor fekszel, ismerjük a gyengeségeinket, ismerjük a lustaságainkat, ismerjük a halogatásainkat, hát legyünk készek ezeket levetkőzni. Ha valóban akarok valamit tenni, akkor ne tervezzem, hogy reggel 6-kor, amikor átfordulok a másik oldalra, kimegyek, majd 5-kor jó lesz az. A gyüliben jó lesz. Ugye? Ne legyen bennünk ilyen hozzáállás. Nem tudom, hogy ezek az emberek nem akartak dolgozni, vagy tényleg mindig úgy tépláboltak, hogy a gazda véletlenül se vegye őket észre. Ismerjük ezt a mentalitást. Fogjuk meg és vigyétek, aztán utcú neki, ugye? Kiveszem majd a részemet. Testvérem, legyünk őszintén magunkhoz. Ha lusta voltam, akkor az nem Isten elhívását tölti be az életemben. Ha halogatok valamit, az nem Isten elhívása az életemben. Tehát legyek kész korán oda pusztulni Istenhez. Természetesen ahhoz, hogy a szőlőbe bekerüljek, ez azért nyilván Krisztussal való találkozás is jelképezi. Tehát ha még soha nem voltál a szőlőben, ha még soha nem találkoztál Krisztussal, akkor ma ezt ne halogass tovább, és találkozzál vele. Ezért vagyunk itt, hogy ezt hirdessük, hogy van kegyelem, van lehetőség bevonódni Isten jelenlétébe. Van lehetőséged Isten családjába becsatlakozni, akkor is, ha már 5 óra van, mert az ő kegyelme mindenre elég. De ha már Isten családjába tartozol, akkor ne az 5 órás hívásra várják, kérlek. És tudjátok, én megint csak azt mondom, hogy jó keresztényként szeretünk megnyugodni abban, hogy a szőlőbe való bejutás, a megtérés, bejutottam jó régen, és innentől kezdve ugyanígy izzadok és robotolok, de előttem az örökké valóság. Igaz, hogy semmi örömömet nem lelem abban, amit csinálok, de megyek a mennybe. Vagy így, vagy úgy. Ugye? Nem jó ez a megnyugvó hozzáállás Isten igényéhez és az ő üzenetéhez. És ha nem csak ez a nyugalom van bennem, akkor föltámad az igazságérzetem, hogy nem él. Na azt már nem. Annyira élveztem, hogy néhány héttel ezelőtt megállt előttem egy kisgyerek, aki hát lehetett olyan 3-4 éves forma, nagyon talpra esett volt, és nagyon éretnek tűnt agyilag a gyerkőc, és tényleg nagyon intelligensen bemutatkozott, beszélgettünk, meg tényleg partner volt, de amikor azt mondtam neki, na drága barátom, gyere, feküdj ide föl az ágyra, akkor így megállt, na azt már aztán nem. Én úgy meglepődtem rajta, hogy először csak néztem, aztán azt mondtam, hogy te bizony, hogy igen, és akkor utána jött a vizsgálat, meg a szükséges ellátás. Mikor mondtad utoljára mindenható Istennek, hogy na, azt már aztán nem? Na, azt már aztán nem, hogy ő is. Meg az imakörünkbe be akar csatlakozni, na, ugye? Barátom, bejött a vasárnapi Isten tiszteletet, na, azt már aztán nem? Istenem, tényleg annyira szeretek sok mindenkit, de nem mindenkit. Na, léci, na, azt már aztán nem. Ugye mennyire hasonlítunk erre a kis gyerekre, aki ha valami többet kell tenni, mint az intelligens beszélgetés, akkor na, azt már aztán nem. És azok az emberek, akik itt áldogálnak kisebb-nagyobb affinitással a piacon, és várják, hogy hívják őket, úgy gondolom, hogy őket szüretelni viszik. A szüretelés, bár ez így nincsen leírva, tehát ezt én mondom, és nem az ige, Pál apostol is élt ilyen fordulattal, de nekem az a gondolatom, hogy őket szüretre hívják. Tehát le kell metszeni a szőlőfürtöket, és be kell gyűjteni. És ami nagyon fontos, és ami miatt én szeretném, hogyha megtanulnánk egy picit másképp nézni magunkra, hogy a szőlőmunkás nem tulajdonos. Ő elvégzi, amit rábíztak. Ez egy fontos dolog. De a szőlőmunkásnak nincsen tulajdon része a szőlőben. Őt kiterelik oda, kiküldik oda, aztán meg hazamehet. A
szőlőmunkás nem tulajdonos. És tudjátok, itt kezdett el kibontódni számomra ez az ige, hogy miért vagyok én abban a tudatban, hogy én Istennek egy jó szőlőmunkása vagyok. Ha más helyeken megnézzük a szőlőmunkásokat, Jézus másik példázatában abszolút nem vonzó az, amit csinálnak. Ők úgy gondolják, hogy tulajdonosok. És akkor küldi ugye a gazda, a vincellérjét, nem is egyet, hanem többet. Egyiket megverik, másikat kidobják, harmadikat csak megkergetik. És akkor elküldi a saját fiát. És őt is megverik, és őt is kidobják. Tehát a szőlőmunkások nem tulajdonosok, az egy másik lépés. Az egy következő lépés, és én sokkal inkább azt szeretném, hogy ebben a történetben mi ne a szőlőmunkásokhoz akarjunk tartozni egész életünkben. Van több lehetőség Isten népek között. Van többre való elhívás Isten népek között. Lehet, hogy évtizedek óta Isten útján jársz, és halleluja! A hűség nagyon fontos dolog, de tanulj meg végre másképpen gondolkodni magadról, mint hogy csak szőlőmunkás vagy. Van ebben a történetben egy ember, aki nem szólal meg, csak elvégzi szintén a rá kirót munkát, de ő már egy szakember. Ő a vincellér. Ő aztán az igazi értője a szőlőművelésnek, termesztésnek és mindennek. Ő az, akiben már nagyon megbízik a gazda. Tehát ha tovább akarok menni a gondolataimban, akkor vincellérnek lenni már egy jobb dolog. Ott már nem a munka fizikai része van csak, bár rengeteg munkája van neki és a szőlőben, hanem őt azzal bízza meg, hogy menjen ki, ossza ki a megállapodott bért. Tehát ott egy nagyon erős bizalmi viszony van már a gazdában. Ha a vincellérségre vágyódsz, ez már egy jó dolog. Isten szeret bízni bennünk, és szeretne bízni még jobban bennünk. Szeretne még többet bízni rá. Hogy vagy ezzel? Ha most Isten oda menne hozzád, és azt mondaná, akarsz még többet tenni értem? Mit mondanál? Falbólintás. Innen onnan. Ugye milyen érdekes? Eljövünk vasárnap, mert szeretjük egymást. De jó beülni ebbe a szép terembe. De hogyha Isten azt mondja neked, hogy akarsz barátom még többet tenni értem, akkor kicsit rá is segítesz, hogy igen. Testvérek, kezdjük el így gondolni magunkra, hogy sokkal több van bennünk. Lehet, hogy csend lesz, botlasz. Lehet, hogy pagasságokat beszélsz a tévéfelvételen, de Isten nem ezt látja benned, hanem azt, akivé ő elő akar léptetni, akivé ő föl akar emelni, pont azért, hogy ne állj meg a monotonitásban, hanem vidd tovább az ő szellemének az életét, az ő szellemének a gazdagságát. Vágyottok erre, hogy kijöjjön belőletek a szellem gazdagsága? Ámen, ez már hangosodik, halleluja! Bizony, aki egész nap megszegeti a szőlőt, az unja az életét, de aki a szellemet akarja kiadni magából, hát az bizony aztán nem tudja magában tartani. Mert ez a szellem, ez az igazi élet. A Szent Szellem az igazi gyönyörűség, ő az igazi táplálék, ő az igazi erő. Vele van értelme élni, nélküle nem nagyon. Akkor lehet metszegetni a szőlőket. Testvérek, a vincellér nem szólal meg egész végig, de elvégzi, amivel megbízták. Nagyon tetszik a hozzáállása az ő urához, a gazdához. Nem kezdi el, hogy ho-ho, tényleg egy dinárt adjak mindegyiknek. Sem politikailag, hát sem kampány szempontból nem lesz ez jó. Most gondolj csak el, holnap is kellene még ember, óriási ez a szőr. De el fog terjedni a híre, hogy ilyen szűkmarkú vagy, meg különben is inkorrekt. Nem mond semmit. Elfogadja, hogy amit rábíznak, azt neki meg kell csinálnia. Mikor kételkedtél utoljára valakiben, aki előtted van, vagy melletted van? Legyen az a házastársam, legyen az a szülő, legyen az a gyülekezeti elöljáró, egy imakörvezető. Mikor merült fel benned utoljára, hogy mutass meg, amit csinál? Ha hiszed, hogy Isten szelleme benned van, és benne van, akkor ne kételkedjünk. Akkor ne akarjunk mindig okosabbak lenni. Egyébként nekem is óriási, mondanám az, hogy kenetem van, de ezt nem illik erre mondani. Óriási nagy szóval sokszor van vágyom arra, hogy okoskodjak. Nem jó. Sehol nem mondja azt Jézus a tanítványainak, amikor ugye elhívja őket, kövess engem, ilyen tuti lesz. 1, megváltjuk a világot, 2, minden szombaton bemegyünk a zsinagógába és kiértékeljük, hogy mit tanítanak rosszul. Nem teszi hozzá. Annyit mond, hogy kövess engem. És persze Jézus megváltja a világot.
De a kettő között, a kövess engem, és Jézus megváltja a világot, az engedelmesség van, a kegyelem van, a nem kritizálás van, hanem az a kegyelem, ami mindent képes elfedezni, megbocsátani, ami az igazi szeretetből táplálkozik. Ugye milyen érdekes ez? Mindig ugyanúgy érünk vissza, ami a Bibliának az egész alapüzenete, a szeretet. És tudjátok, mi szerintem a kegyelmet sem vagyunk képesek megérteni. Mert mi nagyon-nagyon racionálisan gondolkodunk. Nem érdemlem meg, de még ha én meg is érdemlem, ő már biztos, hogy nem. Voltam az ősszel egy minőségbiztosítási tanfolyamon. Hát nagyon érdekes dolgot hallottam. Ugye az ebola az terjed bizonyos országokban, és eléggé nagy volt a riadalom, mert Magyarországon is megjelent. Hát nálunk is megjelentek olyan szkafanderek a kórházban, hogy le voltunk többen, hogy ezt mikor fogjuk használni, de eléggé futurisztikus volt, meg hát láttunk erről már filmeket. És elmondták, hogy mi ugye fejlett civilizációként igyekszünk védekezni az ilyen betegségek ellen, és akkor megfelelő védőfelszerelés, meg kikérdezés, hogy merre járt, honnan repült, hova repült, kivel találkozott, meg minden. De azért az egyszerű afrikai népek ezt nagyon egyszerűen oldják meg, és ez a kegyelemnek pont az ellentétje lesz. Kimondhatják a kórházban az orvosok valakiről, hogy gyógyult, ha az hazamegy a családjához, megölik. Tehát ők az elleneteket óriáznak. Nekik a minőségbiztosítása és a fertőzésről való védekezés. Igen, egy módja van, barátom, hozhatsz papírt, ha hazajössz, neked véged. Hát nem erre vagyunk elhívva. Hogy a másiknak azt mondjuk, hogy barátom, neked véged, mert bűnös vagy, neked véged, mert egy nulla vagy, hanem arra vagyunk elhívva, hogy a kegyelmet hirdessük. Hozzáteszem, a kegyelem nem tűri meg a sötétséget. A kegyelem nem tűri meg a kétszínűséget, a pletykát, a hazugságot. Tehát a kegyelem nagyon sok mindent nem tűr meg. De szeretetben elhordozza, szeretetben odafordul és fölemeli a másikat. Akkor is, ha bűnt követel. Nem megölni kell, hanem fölkínálni a kegyelmet, amit Isten is fölkínált nekünk, hiszen ő sem pusztított el bennünket. Én úgy gondolom, hogy nem kell vitatkoznunk a gazdával, ha ránk bíz valamit. Ha ránk bízza a kifizetést, vagyont, akkor megbízik bennünk. Hát ingyen adjuk tovább ezt a kegyelmet. Ez a kifizetés. És ha már vincellérnek tartod magad, vagy akarod magad tartani, akkor már közelebb kerültél ahhoz a képhez, amit Isten elgondolt róla. Nekem ez azért is tetszik ez a kép, mert a vincellérről a jelleme elárul mindent. A gazdának föl sem merül a gondolatében, hogy meglép a pénzzel ez az ember. Egyértelmű, hogy amit rábíz, azt elvégzi. Nem meglépés a kegyelemmel, hanem adom tovább. Nem haszontalan sáfárkodás az, hogyha nincs bennem, hogy minden nap elmondjam, megéljen, bemutassam. Tehát a vincellésségre való törekvés már kívánatos. De amivel Isten engem aztán abszolút meglepett, az az volt, amikor azt mondta, hogy tudjál magadra úgy gondolni, mint ennek a történetnek a főszereplőjére. És én most erre bátorítanak titeket, ezt nagyon nehéz elképzelni. De higgyétek el, hogy Isten igéje meggyőz bennünket. Ha a Lukács 17-21-et elolvassátok, akkor ott az van leírva, hogy Isten országa közöttetek van. Másik fordítás szerint Isten országa bennetek van. Hiszitek ezt? Amen. Hisszük ezt, hogy Isten országa bennünk van? Amen. Igen. Ez egy óriási dolog. És akkor most menjünk vissza a Máté 20 első verséhez. Nagyon fontos, és idáig szerintem 200-szor átsiklottunk fölötte. Hasonló a mennyek országa a gazdához. Az embert emeli ki Jézus. Nem azt mondja, hogy a szőlős kerthez hasonló, amiben mi gondolkodtunk, hogy igen, mert Isten királysága a szőlős kert. A mennyek országa, aki te vagy és én, aki benned van és bennem van, aki közöttünk van, az te vagy, és én vagyok. Hasonlatos a mennyek országa az emberhez, és kiemeli a gazdát. Gondoltál valahogy így erre az igére? Ha igen, akkor halleluja! Neked ezt Isten sokkal korábban kijelentette, mint nekem. Én nekem erre rá kellett döbbennem, tanuljak meg többet gondolni. Az ember a lényeg Isten számára. És tudjátok, véleményem szerint, és nekem mindentől kezdve ez a történet nem a szőlőmunkásokról szól, hiszen beszéltünk a másik példázat szőlőmunkásságról, hanem ez az emberről szól. Ez rólad és rólam szól. És arról szól, hogy mit kezdesz a kegyelemmel, ami rád van bízva. Persze,
Nem kérdéses, hogy a tökéletes gazda maga Isten. Nem kérdés az, hogy a tökéletes gazda már mindent odaadott. Tudjátok, azért fontos a gondolatainkat egy picit, sőt ez így rossz kifejezés, hogy picit, mert nagyon átformálni, mert egyértelműen leírja Isten, hogy mi kik vagyunk. Róma 8:17. Ha pedig gyermekek, már pedig mi Isten gyermekei vagyunk, akkor örökösök is. És ha itt megállnánk, hogy örökösei Istennek és örökös társai Krisztusnak, hogyha ott megállnánk, hogy örökösei Istennek, akkor ez még nem teljes. Örökös társai Krisztusnak. Tehát Krisztussal kerülünk kegyelemből, ingyen kegyelemből, de Krisztussal kerülünk egy kategóriába Isten szemében, ha az ő gyermekei vagyunk. Ugye milyen érdekes? És volt 25 éve egy elképzelésem, hogy milyen jó szőlőmunkás vagyunk. Örökös társai a Krisztusnak. Ha vele együtt szenvedünk, hogy vele együtt meg is dicsőüljünk. Igen, vannak ilyen élethelyzetek, amikért most imádkoztunk, és akikért imádkoztunk. Igen. Van, amikor szenvedni kell. De Krisztus ebben is példát mutatott. Azért, hogy dicsőségbe mehessünk vele. Mert a szenvedésed nem az a végcélja, hogy véget érjen ott az életed, hogy letörjél és tanuljál meg magadról másként gondolkodni, még rosszabbnak gondold magadat, még nagyobb értéktelenségnek, mint addig, hanem arról szól, hogy dicsőségbe jussál Krisztussal, ingyen kegyelemből. Van vágyódásod erre a dicsőségre? Mert nekem van. Igen, Isten erre hívott el bennünket, hogy dicsőségben éljünk, és ezt a dicsőséget kiárasszuk. Ez maga a kegyelem mindennapi gyakorlati megélése. Én úgy gondolom, hogy ennek az üzenetnek a központi üzenete az, hogy vágyódjál tovább lépni a meghívott szőlőmunkáson túl. Keresd meg azt, amivel Isten téged formálni tud. Ne csak azt gondolod, hogy ezzel, hogy vasárnap eljössz, de jó, persze, hogy jó, halleluja, hogy itt vagy, de vágyjál többre, hiszen ő is mindig többet akar neked adni. Kész vagy elfogadni azt, hogy többet ad neked? Ezt szeretnék hangosan is, hiszem. De, halleluja, azért alakul a hangerő. A tökéletes gazda már mindent odaadott Krisztusban. Az egész életét odaadta érte. Nem kell izzadnod. Nem kell küszködnöd, mert a kegyelem a tiéd. És tudjátok, nekem azért tetszik nagyon, hát Jézusnak minden hasonlata, de ez a szőlőműveléses hasonlat is, mert nagyon szép párhuzam vonható a mi Krisztusban való fejlődésünk és a szőlőművelés, vagy a szőlőtermesztés, nemesítés között. Úgy gondolom, hogy ebből már mindannyian látjuk, hogy nem az a csúcs, hogyha szőlőmunkás vagyok és bekerültem a szőlőbe, hanem az, hogyha többet bíznak rám ezután. Hát legyünk ilyen hűséges szolgái Istennek. Tudjátok, a gazda az egy olyan ember, akinek rengeteg felelőssége és feladata van. És mondhatod itt azt, hogy akkor mégsem. Nem, köszönöm, jó lesz az, hogy megmondják, ide menjél, ott ne segesse. Voltam már születen, jó pofa dolog egyébként, tehát tényleg nem kell hozzá túl nagy képzettség, hogy az ember mondjuk ne gyökerestül tépje ki és rázza le a szemeket arról a szőlőtőkéről, hanem letörje, vagy lemetsze, levágja. De ugye a gazda, már a Vincennél is, de a gazda azért igazán mindent tud. Sőt, ő a felelős mindenért. Tehát ha megnézed, a szőlőtermesztés, és én mondjuk nem vagyok még borász, bár majd meglátjuk, hogy valahol fogok-e szőlővel foglalkozni, nagyon izgalmas dolog. Ugye tudjuk, hogy Magyarországon vannak kiváló szőlőtermő vidékek, én például a Balaton felvidéken nagyon szeretek. Na ez így most túlzásban van, nem azt mondom, hogy szeretek lovas kocsival a szőlőföldeken kocsikázni, egyszer tettem ide ilyet életemben, de az nagyon szép volt. Tehát ránézni ez igazán egyenes dolgokra. Ez tényleg olyan, mint Isten igéje. Egyenesen. Megvan, hogy minek hol van a helye, nem kerékvágás, egyenes. Tehát a szőlőre nagyon jó ránézni, és Szentendrén is kezd egyébként életezni a szőlőtermesztés újra. Biztos vagyok benne, hogy Jézus nem véletlenül nem a selyemhernő tenyésztést hozta például. Lehet nyilván ott is eperfalevelet szedegetni, meg gyönyörködni ezekben az iszkő mozgó állatokban. A szőlőtermesztés hozta, és annyiszor előkerül az ő igéjében a szőlő, hogy az valami hihetetlen. Tudsz-e úgy gondolni magadra, a társadra, a melletted ülőre, hogy mi igen, gazdák vagyunk, igen, a szőlőtermesztésnek egy fontos kulcsfigurái vagyunk, sőt, még szőlők is vagyunk. Igen, testvérem, kimondom, még szőlők is vagyunk, de nem keverem tovább ezt a képet, mert nem ez a lényeg.
Fantasztikus a szőlőtermesztés, és az Isten munkájába való behívás, és az abban való fejlődés ebben a történetben. Azért tetszik nagyon, mert a selyemhármas tenyésztés még annyit sem tudok, mint a szőlőtermesztésről. De, ha úgy végig gondolom logikusan, akkor gyakorlatilag a szőlőtermesztés egésze, onnantól kezdve, hogy biztosítani kell a talajt, a növekedést, a vizet, a tápanyagokat, a védelmet, ugye? A metszést, az érést figyelni kell. Hát nem olyan régen tudtam meg, hogy van olyan szőlőfajta, de nem fogom elmondani, mert nevét nem emlékszem már, amit meg kell egy picit csípni a dérnek ősszel, hogy aztán igazán jó bor legyen belőle. És erre készülünk, testvéreim, az úrvacsorára. Ugye milyen fantasztikus? Innen indul minden. És ide érkezik meg minden, a Krisztussal való közösség, a Szent Szellemben való örvendezés. Igen, az úrvacsora is erről szól. Többre vagy elhívva. Amikor Jézus először úrvacsorázott a tanítványaival, akkor eléggé kevesen voltak. Aztán, amikor a gyülekezet útja elindul, és közösségé formálódtak ezek az emberek, és azok az ezrek, akik megtértek, akkor ez egy rendszeres, direkt nem mondom, hogy hagyományá vált. Rendszeres részévé vált az életünknek, hogy úrvacsoráztak. Mi is erre készülünk, formálunk, hogy így a szívünk. Tehát Jézus nagyon jó képet választott az ember mellé, a szőlőültetvény, mert bizony-bizony minden részletében rólunk szól, mert amire szüksége van az embernek, arra szüksége van a szőlőnek is. És gazdagként tudnod kell, hogy mire van szüksége a rábízottaknak. Tehát a talajbiztosítás és a táplálék víz biztosítása nagyon fontos. És múlt héten Mézes Laci is kiemelt, hogy a szolgálatra hajlamosak vagyunk úgy gondolni, hogy fönt a színpadon kezdődik. Meg még a keverőpult mögött is, meg a babaszobában. Testvérek, a család, ahova Isten behelyezett téged szülőként, vagy gyermekként, vagy nagyszülőként, vagy dédszülőként, vagy unokaként, vagy dédunokaként. A szolgálat itt kezdődik. És itt most elsőképpen a szülők, nagyszülők szerepét emelném ki. Tudod a szolgálatodat, vagy tudod ezt a fajta élethivatásodat szolgálatként tekinteni? Elégedett vagy? És most itt viszont szándékosan használom a teljesítmény szót. Nem az a lényeg. De azzal, amit nyújtasz, amit Isten rajtad keresztül tud nyújtani, te elégedett vagy azzal? És tovább megyek a családnál, az imakörödben betöltött szerepet, szolgálatot. Elégedett vagy? A gyülekezetben betöltött szolgálatoddal elégedett vagy? Ez egy nagyon provokatív kérdés, és nem kérem, hogy válaszoljatok rá, de hangosan, de magatokban igen. Amikor a múlt héten beszélt Laci a szolgálatról, és utána megkérdeztem, hogy ki az, aki elégedett a szolgálatával, amit betölt, akkor nagyon kevés kéz emelkedett a magasba. Én nem azt mondom, hogy nincsen szent megelégedettség. Persze, akarjunk mindig többet. De ki tudod ma itt jelenteni, hogy igen, én Jézus Krisztus testvére vagyok, Isten gyermeke vagyok, és ezért igen, az ő szolgálatában én egy erős ember vagyok. Ha nem tudod kijelenteni, akkor az alkalom végére szeretném, hogy tudja. Mert Isten nem a teljesítményedet nézi, hanem a szívedet. Ami sokkal fontosabb, nem a teljesítményedet nézi, hanem a szívedet, ahogy idejössz. És mi van a szívedben? Ezért tartozol felelősséggel, tudod? A talaj, a víz, a tápanyagok. Ezért vagy felelős, hogy mi van a szívedben. Szeretném, vágyom, kifejezett akaratom, hogy Isten szelleme úgy erősítsen meg bennünket, hogy merjük azt mondani, hogy igen, erős harcosa vagyok Istennek. Igen, én Krisztusnak olyan szolgája, követője vagyok, akire gazdaként rámeri bízni az ő szőlőjét. Igen, én a hívogató vagyok, a meghívó vagyok, hiszen nagyon fontos, hogy ki kell menned a piacra, és nem kioktatni kell az áldogálókat. Nem megalázni kell őket, hogy barátom, ugye szokták ezt nálunk mondani, amikor valaki későn a munkahelyéről, mert megjött a délutános műszak. Egy műsorban dolgozunk. Tehát nem erre hívott el Isten, hogy kifigurázzuk a másikat. Hogy számon kérjük, hogy tényleg komolyan gondolod? Ide jössz és akarsz még dolgozni. Arra hívott el, hogy a kegyelmet gazdagon kiárasszuk. De hívjunk. De menjünk ki a piacra és hívjunk. Tudjátok, amikor itt a múltkori bemerítkezési alkalmon ültünk, nagyon érdekes dolgot mutatott Isten, amit hogyha kicsit ismeritek ezeket az embereket, vagy meghallgattátok a bizonyságtételeket, akkor ti is megértettétek. Ezek közül az emberek közül, ebből a 8 emberből
nem nagyon tudom, hogy valaki nagy, nyilvános evangelizáción tért volna meg. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy nincs helye a nagy evangelizációnak. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy az egyéni evangelizációnak sokkal nagyobb szerepe van az életedben és az életemben, mint hogy azt eddig gondolni merted. Komolyan vesszük már ezt? Komolyan vesszük már ezt? Volt, aki XY-nal beszélgetett, mert találkozott egy kirándulás alkalmával. Volt, aki egy igehirdetés vagy egy istentisztelet után hátul beszélgetett. Volt, akit így úgy érintett meg Isten igéje, és nem volt talán egyetlen ember sem közte, aki azt mondta volna, hogy én meg egy ilyen 5000 fős evangelizáción adtam át az életemen. Családban, gyerektáborban, ifjúsági táborban. Erre vagyunk elhívva. Egyéni evangelizáció. Elkezdette már, és ezt már sokszor mondtam, de elmondom újra, mert a héten megint belém nyilat. Elkezdette már tényleg igazán beléd hasítani, hogy hányan masíroznak a pokol felé a környezetedből. Tudjátok, talaj, táplálék, víz. Kimenni a piacra és hívni, ez talán a legfontosabb része, amit egy gazdának. Krisztussal örökös társak vagyunk. Krisztussal örökös társ vagy. Ugye? A meghívás, a hívogatás nagyon fontos. És nekem van egy kedvenc részem, ami az aztán tényleg abszolút nem értek, ez a metszés. Szerintem ez is egy tudomány, és úgy gondolom, hogy egy igen nagy tudomány lehet, mert náluk avantgárd módon nőnek a gyümölcsfák a kertben, még az életben nem metszettem meg őket. Na most ezt nem büszkeségből mondom, mert ennek meg lett az eredménye. Volt, amelyiknek hát nagyon pozontos formája van, de mondjuk elvett 6 szemegyet, tehát nem hozta a csúcsformát. De elkezdtem érdeklődni, hogy is kellene gyümölcsfát metszeni. Hát testvérek, ehhez mindenki jobban ért, mint a focihoz, állítom. Megkérdeztem egy olyan rokont, akinek van szőlője, meg gyümölcsöse. Ő talán azt mondta, hogy hát nyár végén, de semmiképpen sem télen. Megkérdeztem valakit, tél végén, de semmiképpen sem nyáron. Volt, aki őszt mondott, volt, aki tavaszt. Szóval fantasztikus, ott van a metszésről szóló könyvem, abból fogom tanulmányozni. Ebben még a Google se segítettünk igazán, de ott is azért vannak határozott vélemények. Tehát, a metszés egy nagyon fontos dolog, és ezt vegyük komolyan. Mit akar Isten lemetszeni rólad? Ezt kérlek, hogy tedd fel magadnak ezt a kérdést most. És válaszold is meg, mert a Szent Szellem válaszol benned. Mit akar Isten lemetszeni rólad? Felejtsd el, hogy ki van melletted, mert azt előbb meghallod, hogy mit akar róla lemetszeni. De azt még nem Isten mondja neked. Tehát, Isten mit akar lemetszeni rólam? Mi az, amit le kell metszeni az életemről? Mert akkor lesz igazi gyümölcstermő. Mi az, aminek el kell távozni az életemből és az életedből? Rossz szokás, bűn, lustaság, időpazarlás, szeretetlenség, harag, indulatosság, csúnya beszéd, káromló beszéd, nem bátorítása a testvéreimnek, kritizálás. Mi az, amit le kell, hogy metszen a Szent Szellem rólad és rólam ma reggel? Hát azt hagyjuk lemetszeni. Mert anélkül tudunk igazán növekedni. Én úgy gondolom, hogy a szőlőfülkeket lényegesen egyszerűbb dolog szüretkor leszedni, mint metszeni, gondozni, táplálni és gondoskodni róla. És tudjátok, van még persze, ha itt a szőlészetbe belemegyünk, meg a must meg a bor készítésé, hogy akkor van a szőlő taposás is. Ez egyébként érdekes dolog, mert nekem ugye ez annyira nem lenne gusztusom. Ahhoz képest Három Zsoltán is a szőlőtaposó kezdetvének dallamára íródott. Azért én jobban szeretem a préselős megoldást, de a taposás is teljesen jó. Legyünk készek arra, hogy amire el vagyunk hívva, vincelelérként vagy gazdaként, azzal jól sápárkodjunk. És tudod, ott van az érés és a növekedés figyelése, és itt is kiemelem megint, hogy nem kritikus szemmel. És bátorítanálak arra, hogy ne félj és ne ijedj meg, te is fogsz szívázni. Benne van. De ez ne fogjon téged vissza. Én nem vagyok egy okleveles favágó, de egész jól elboldogulok most már a röntkökkel. Igaz, hogy átlagban évente sípcsonton vágom magamat egyszer a fejszével, és utána 3 hétig emlékeztet, hogy még nem vagyok okleveles favágó. De nem baj. Vágom a fát, amikor kell, és nagyon szép vasárok lesznek belőle. Természetesen nem mindig ott reped, ahol én akarom, de nem baj. Végzem meg, az a feladatom egy bizonyos élethelyzetben. Testvérem, a lemetszés róla
a bátorítás, a táplálás belőle. Ez a mi feladatunk. Legyél kész arra, hogy ez a kegyelem, amit te is ingyen kaptál, kijöjjön belőle. Legyél kész a hívásra, mert Istennek ez a terve veled. És most néhány napja beszélgettünk Imakörön arról, hogy mit jelent neked, és mire ösztönöz téged az a tény, hogy a tökéletes Jézushoz tartozol. Hogy ezzel a tökéletes Jézussal vagy örökös társ. Testvéri kapcsolatban. Ne féljél ettől, hanem bátorítson téged. Legyen ez egy plusz legyen ez egy plusz erőforrás benned arra, hogy igen, ki kell adnom magamból a Szent Szellem hívását. Legyen kész arra, hogy ez a krisztusi jellem benned kimunkálódjon, nem azért, hogy tetszelegjél magadnak, hanem azért, hogy embereket nyerjél meg Krisztusnak. Legyen bátorító az, hogy a tökéletes Jézus örökös társai vagyunk. És tudjátok, nekem nagyon tetszik az, hogy a gazda mindenkinek ugyanannyit ad. Ha elhatároztál valamit, hogy mindenkit ugyanúgy fogsz szeretni, akkor légy hű az elhatározásodhoz. Erre hív bennünket Isten, hogy egyformán szeressünk személyválogatás nélkül. Igen, amen. Erre hív bennünket Isten, hogy mindenkinek adjuk oda a teljes dénát, ami Isten szeretete, Isten kegyelme. Igen, erre hív, személyválogatás nélkül. Én hű akarok ebben lenni, hogy az ilyen döntésekhez valóban tudjam magamat tartani, és tudjad magadat te is tartani. És tudjátok, ami még nagyon megérintett engem ebben a szakaszban, én sokáig nem vettem komolyan azt, hogy sokat beszélnek az utolsó időkről. Kezdem komolyan venni, halleluja. Nem tudjuk, hogy ez években mérve, hónapokban mérve, vagy évtizedekben mérve mit jelent, hogy az utolsó időkben élünk, de az utolsó időkben élünk. És erre akkor döbbensz rá, amikor észreveszed, hogy egyre nagyobb az éhség az emberekben Isten iránt. Vagy valami iránt, ami betölteni az életüket, és értelmet adna az életünknek. Ezt abban veszed észre, hogyha bekapcsolod a híradót, ne tegyed sokat, de miket hallasz benne? Ebben veszed észre, hogy igen, az utolsó időkben élünk, amit leírt Isten igéje, az mind megvalósul. Nem csak a nemzet ellen támad, meg a családon belül mennek tönkre, hanem minden perverzitásával abba az irányba megy a világ, hogy vége lesz. Mert Isten szava azt fogja mondani, hogy állj! Isten szava azt fogja mondani, hogy fiam, menj! Hozd el azokat, akik döntöttek már, hozd el őket, és akkor mi örömmel, dicsőségben megyünk föl. De az utolsó időkben vagyunk, ez legyen ott a gondolatainkban. Mert hányan nem jönnének velünk, ha Krisztus most megjelenne harsonákkal a felhőn. Gondold végig, és eszedbe fog jutni rengeteg ember. De ha csak a legközelebbi barátaidra, rokonaidra gondolsz, 1 tucat, 2 tucat, aki most nem jönne fölfele a felhőköz, mert Jézus hívószava meg fog szólalni. Nem tudom megmondani, hogy ez években kifejezve mennyi. Lehet, hogy akár még hosszú idő eltelik. Lehet, hogy rövid idő fog eltenni, de meg fog jelenni ez a Krisztus, a mi Krisztusunk. Aki minket gazdálkodásra hívott el, aki minket meghívásra hívott el, aki adja a Szent Szellemét, mert akarja adni. Mert azért küld el, amikor elment, hogy csönyörködjél benne, bővölködjél az ő Szent Szellemében. Kész vagy erre? Amen! Hangosodik. Kész vagy arra, hogy a Szent Szellemben bővölködjél? Amen. Igen, ehhez meg kell erősödnöd. És ez az erősödéshez sincsen semmi másra szükség, csak az ingyen kegyelem elfogadására. És tudjátok, nekem a héten azért jött ez megint nagyon közel, mert van egy olyan barátom, akivel most megint túloznék, hogy azt mondanám, hogy szoktunk teniszezni, de már 3 alkalommal teniszeztünk egyet, és legalább 3 éve vagy 4 éve tervezzük, tehát jól beérett a dolog. És nagyon szeretem, egy őszinte ember, jókat tudunk beszélgetni, ő még nem tért meg. És alapul a tenisz tehetségünk is, tehát most már azért nem annyira szégyenteljes, amit a pályán művelünk. Általában mellettünk hivatásos edzés veszthet, ez minket mondjuk nem tölt el büszkeséggel, meg átütjük a labdát néha, akkor sűrű bocsánatkérések közepette próbálunk korrigálni, de alakulunk. De nem ez a lényeg, hanem miután befejeztük a teniszezést, beszélgettünk, vagy mentünk az autókhoz, és mondja, hogy én nem hiszem el, hogy ennyi az élet. Körülbelül egyidősek vagyunk, van családunk, van feleségünk, vannak gyermekeink, van otthonunk,
dolgozunk, van munkahelyünk. Azt mondja, hogy egész egyszerűen nem hiszem el, hogy ennyi az élet. Most még ezt fogjuk 25 évig csinálni? Még minden reggel korán elmegyünk otthonról, minden este későn hazaérünk, idegesek vagyunk, feszültek vagyunk, kicsit vitatkozunk, lefekszünk, másnap indul ez előre. Nem. És itt villant belém újra, hogy imádkozunk már egy ideje, értük, hogy térjenek meg, és volt, hogy voltak már a gyülekezetben gyerekek, és hiszem, hogy jönni fognak, és hiszem, hogy Isten megérinti őket. De itt illalt belém újra, hány ilyen ember van mellette? És kezdem a család. Akinek már nagyon itt lenne a helye, úgy gondolod. Hát hívja. Szeretettel, ingyen kegyelemből és ingyen kegyelemmel. Kegyelemteljes szeretettel hívja. Barátom, hívja. Hívjad Isten országába, mert erre vagyunk elhívva. Nem gondoljuk végig, hogy ez is számon lesz rajtunk kérve. Ugye? A tetteink, az persze. De hogy mennyire voltunk ebben aktívak, hogy amit ingyen kaptunk, azt ingyen továbbadjuk. Ezzel is el kell számolni. Nem kárhoztatni akarnak. Ha megtetted a hívást, akkor te jól tetted. Ahogy Isten szelleme indít, hívjad még egyszer, még kétszer. De tudom, hogy mindannyiunk életében ott vannak ezek az imatémák, akik valójában emberek. Én erre hívlak titeket, mint jó gazdákat, hogy hívjatok, menjünk ki a piac térre, menjünk teniszezni, menjünk olyan helyekre, ahol vannak a barátaink, a rokonaink. Töltsünk időt velük, mert lehet, hogy mi vagyunk az egyetlen ember, aki elhozza a megváltás üzenetét számukra. Ragadjuk meg az igét, nem erők vagy az idő, nem erőszakosan az igével, hanem szeretettel, szent szellemmel, kegyelemmel. És tudjátok, azért fontos ehhez, hogy a szolgálatban erősek legyünk. És ezt a családtól kezdem, szándékosan nem a gyülekezettől. A családban való szolgálat, az imakörökben való szolgálat, a gyülekezetekben való szolgálat. Azért fontos, hogy erős legyen, mert ez mutatja, hogy mire hívod az embereket. Tudjátok, Max Lucado-tól olvasni egy nagyon jó példát, szerintem sokan ismeritek. Fantasztikus. Azt mondta, hogy ha vitorlásra hívsz egy embert, hogy vitorlázzon veled, akkor az illető borzasztóan meg fog lepődni, hogyha fölmentek a gyönyörű vitorlásodra, fölhúzod néhány 10 cm-re a vitorlát, és elkezded fújni. És meg fogja kérdezni, mit csinál az ember? Miért nem húzod följebb? És azt válaszolod rá, hogy nem tudom akkor jobban fújni. Hiába húzom följebb, nem tudok többet belefújni, több levegő. Testvér, milyen gazdája vagy Isten országának? Milyen hívogatója vagy Isten országának? Aki fölhúzod a vitorlát 10 cm-re és fújkálod, hogy bebizonyos milyen igazi jó szőlő munkás van. Vagy fölhúzod a vitorlát, hogy a Szent Szellem kapjon bele. Én erre hívlak titeket. Húzzuk föl végre a vitorlákat, és engedjük, hogy a Szent Szellem kapjon bele. Én bátorítani akarlak téged mindezzel, hogy tanulj meg másként gondolni végre önmagadra. Lehet, hogy most föl tudsz sorolni 5 érvet, hogy hol vallottál kudarcot, családban, munkahelyen, gyülekezetben, szolgálatban, bárhol. Lehet, hogy 10 is föl tudsz sorolni, nem baj. Azért vagy itt, mert Isten arra vágyik, hogy másképp gondolj magadra. Legyél fiatal vagy idősebb, legyél nő vagy férfi, teljesen mindegy. Arra vár Isten, hogy többet bízzon rád. És nem kell erőlködnöd, nem kell fújkálni a vitorlát, hanem föl kell húzni. És megmutatni, hogy ilyen Istenünk van, mert nekünk ilyen Istenünk van. Úgyhogy én most arra foglak titeket kérni, hogy őszintén nézzetek magatokra. Megint fölteszem a kérdést, amire most nem kell készfeltartással fölemelni a kezedet, hogy Isten igéje alapján elhiszed-e, hogy erős vagy a szolgálatodban. Mert erős az a Szent Szellem, erős az az Isten, az a Jézus Krisztus megváltó, aki a te életedben is ott van. Ha el tudod mondani, hogy igen, akkor halleluja. Ha kétségek vannak benne, akkor viszont arra kérlek, hogy majd gyere előre, és imádkozni fogunk érted, mert nem arra vagyunk elhívva, hogy itt 150-en leülünk vasárnap reggel, és fölemelkedik 4 kéz, amikor megkérdezem, hogy erős vagy-e az Istentől elvett szolgálatodban. Hanem arra vagyunk elhívva, hogy fölemeljük a kezünket, és azt mondjuk, hogy igen. Nem azért, mert olyan jó szónok vagyok, nem azért, mert különlegesebb vagyok, hanem azért, mert Isten gyermeke vagyok, aki egyenesen örökös társa Krisztusnak.
a mindenható Isten fiának. Átborzongatja ez a lelkedet, szellemedet, mert nekem nagyon. És tudjátok, ezért volt bennem az, amikor készültem és a jegyzeteket készítettem, hogy de jó lenne már kipattanni és elkezdeni mondani. Mert Isten nagyon fölbátorított, de bátorít téged. Érzed, hogy motoszkál benned valami? Mert ha érzed, akkor eljött az idő. És ugyanígy hívom azokat is, akik még nem kaptak meghívást a szőlőben. Itt van a meghívás. Ne áldogálj tovább, ne keresd az egyensúlyodat egyik lábadról a másikra téve. Itt az idő. Tessék most dönteni, mert Isten szelleme itt van. Isten jelenléte itt van óriási szeretettel és kegyelemmel. És nem akarja, hogy te a szőlőn kívül a piac téren lógasd a lábadat. Hanem azt akarja, hogy gyere az ő családjába. Úgyhogy most arra foglak titeket kérni, hogy csendesedjünk el, és úgy fogunk az úrvacsorához közelíteni. Úgy fogunk tovább menni. A Krisztus halálára és feltámadására való emlékezésben, hogy előtte megállunk. És én arra kérlek téged, hogyha most már el tudod mondani, hogy igen, én Krisztusban erős vagyok. Én Krisztusban örökös társ vagyok. Akkor halleluja. Akkor adjál hálát. Ha viszont még mindig kétségeid vannak, ha úgy érzed, hogy nem töltöd be azt a helyet, ahol neked a helyed van, akkor viszont arra kérlek, hogy most ne üldögélj vagy áldogálj tovább a helyeden, hanem gyere előre. Tehát most imádkozni fogunk érted, és utána fogunk az úrvacsorához fordulni. Mi lesz ugye a bor? Hogy lesz a bor? Mi lesz a szőlőből? Bor lesz belőle. Nem véletlenül választotta Jézusé a kenyeret és a bort. Ezeket az éltető jegyeket, amikor készült el innen erről a földről. Én arra bátorítalak téged, és megkérem közben, hogy a dicsőíteket, hogy gyertek föl, és kezdjetek el halkan egy dalt játszani. Arra bátorítalak téged, hogyha elégedett vagy azzal, amit teszel Istenért, akkor adjál hálát. De hogyha úgy érzed, hogy föl akarod, hogy buzduljon benned az Isten szelleme újra, akkor meg gyere előre és imádkozni fogunk érted. Megkérem majd a presbitereket imádkozni, hogy gyertek előre és imádkozni fogunk értetek, és úgy fogjuk folytatni ezt a mai délelőtti Isten tiszteletenket, hogy megálljuk majd a kenyeret és a bort, és akkor fogunk majd részesedni igazán erővel, hatalommal, ingyen kegyelemből, Krisztus halálából és Krisztus feltámadásából, így együtt. Kérlek titeket, hogy